van az az ember, aki majdnem a longest drive-ot megütötte. Majdnem. 6000 forintot ki. Azt a mindenit. Most már majd sajnálom, hogy nem tartottam meg magamnak ilyen nagy az értéke. Ezért egy jaktot. Még állják föl légy. A Sanyi. Megtanulni Igen, lehet, hogy visszaveszem, hogyha tényleg ennyire. De gyönyörű. Alumínium a talpa és piros műanyag betét van rajta. Ez csodálatos. 11 000 forint. 11 000 forint. 11 000 forint. És van-e még, akinek esetleg a pénztárcára meg 12 000 forint. 12 000 forint. Volt a balkezes, hogy neked jó. Az 20 000 volt Attila. Semmi pláne, hogy arra fog játszani. 212, nem? De tényleg jó ez. Na most egy lélegzetvételnyi időt adjunk neki a 12 000 forintnak. És akkor még van-e, akinek van maradt pénze tombolából? Fordítsuk meg 21. Ájjajjajjajjaj! Annak az embernek érek, hogy kettő puszit kiosztani neki. Mindenkitől? Hármat kap az, aki ennél többet. Jól van, Nóri, ez klassz volt. Ez szuper. Minden kapott csak egy 6 000 többihez. Nagyon szuper. Most a dolognak a komolysága megmaradjon, akkor ha nincs más, aki ígér, akkor először, másodszor. 25-nél tartunk. 25, nagyon jó. Egy fotót kérek arról az emberről, aki 25 000-et ígért.